A koboz, ez az Ázsiából származó ősi hangszer ismét virágkorát éli. Nem csak a táncházas zenekarokban használják, hanem alternatív zenekarok és versmegzenésítéssel foglalkozó zenekarok is. Nagyon érdekes hangszer 4 pár húrjával, pengetés technikájával. Több évtizedes tapasztalat áll mögöttünk, és úgy érezzük, hogy a koboziskola DVD hasznos lehet az autodidakta módon kobzozni vágyó tanulók számára, illetve a zeneiskolában tanulók számára is. A DVD anyagát úgy építettük fel, hogy a fokozatosság elvét követve a legegyszerűbb fogásoktól, ritmus pengetésektől kezdve bonyolultabb pengetésekig, dallamokig juthassunk el. Fontos, hogy az itt feltárt anyagot lépésről lépésre sajátítsuk el, és ne hagyjunk ki egyetlen mozzanatot sem, hiszen a következő dalban lehet, hogy éppen a kihagyott dolog fog erre épülni. Mindenkinek jó zenélést kívánok!